Sziasztok! Itt vagyunk a Nyéklátházi Kavicsbánya tavon, ahol látogatásunk célja, hogy bemutassam nektek egyik barátomat, Kutás Ákost, aki azzal hívta fel magára a figyelmet, hogy több 20 kg fölüli amúrt is partra kényszerített. Bízunk benne, hogy eleshetünk néhány praktikát, amit mi is hatékonyan alkalmazhatunk majd az amúr horgászatánál. Tartsatok velünk! Szia Ákos! Először arra kérnélek, hogy néhány szóban bemutatnád nekünk ezt a Nyéklátházi tavat. Sziasztok! Amit tudni kellene erről a vízről, hogy ez egy jelenleg is működő kavicsbánya tó, a területe 400 hektáros, átlagmélysége 10-12 méter, de a legmélyebb pontja egy 25-26, illetve 1-2 méteres platók is találhatók rajta. Hány bóját helyeztetek el, és ezek milyen mélységben vannak? 6 bóját helyeztünk el a vízen, ezek változó mélységben, a 1,5 méterestől a 7 méteres mélységig meghorgáztuk az egész szakaszt. És hova szoktatok ezen a platón horgászni? Hova kell letetni? Hova helyezed a horgot? Ennek van valami jelentősége a nagyhalak horgászatánál? Hát szerintünk mindenképpen van, ugye a bóját azt mindenképpen a legkisebb plató tetejére tesszük, ugye, és akkor ennek a két oldalára szoktunk horgászni. Arra szeretnélek megkérni, hogy mutasd már be nekünk az alkalmazott végszereléket és a használt csalidat. Az orsómon található 300 méter monofélzsinór, erre tekercseltünk fel még 40 méter fonozsinort. Ez mégpedig azért van jelentősége, mert olyan pályákon horgászunk, ahol 1 méteres platók helyezkednek el közel a parthoz, és ezeneken át kell húzni, ami tele van kagylóval. Majd a fonozsinort követi egy ólombetétes gubancolásgátló, ugye egy 121, illetve 170 g-ig szoktunk olmot használni, illetve egy fonott előkés megoldásra van felkötve a horog, ami szintén Fox. A horognak a Fox Arma Point SSBP 2-es nagyságú horgát használom. Fontos a jó akadáshoz, főleg az amúrnál, ugye mert kemény a szája, hogy nagy szériaszámú horgot használjunk. Nem ritkán használunk egyest is. Hát a csalit, amit felfűzök, az egy lebegő M1, illetve egy saját készítésű, madárelederes alapú luternalisztes boilie. Fontos az amúr horgászatánál, hogy mindenképpen lebegtessünk, hiszen az amúrnak kicsit fölfele áll a szája, és ezért a patka oldaláról csak meglebegtetve tudja felvenni a megkívánt eredelt. 2, illetve 3 szem boilit alkalmazunk, mivel a tapasztalataink alapján ugye 1 szem boilira, illetve kisebb boilikra csak a kisebb amúrok jöttek. Miután elkezdtünk 2-3 szem boilival horgászni, azután pedig elkezdtünk nagy halat fogni. Ha jól értelmeztem az elmondottaid alapján, akkor te a több szem csalinak és a lebegtetésnek tulajdonítod a nagyhalas praktikát. Mindenképpen ennek tulajdonítom, illetve még felszoktuk turbozni egy kicsit a csalinkat egy kis dippel, mégpedig az M1-et használjuk az SBS-től. Miért pont az M1-es termékcsaládot választottad? Próbáltunk már több boilie gyár termékeit is, viszont az M1 bizonyult a kavicsbányán a legjobbnak itt nálunk. Ne is húzzuk tovább akkor az időt, menjünk be és helyezz el nekünk kérlek a végszereléket, és mutasd meg a radaron, hogy mi alapján választod ki azt a helyet, ahol leteszed a végszerelékedet. Miközben elindultunk Ákossal befele behúzni a végszereléket, egy fontos dolgot tett, amit szeretnék nektek bemutatni. Közben elmondanád nekünk, Ákos, hogy mi is az, amit rágyúrtál itt az ólomra? Ez egy tulajdonképpen sokak által ismert etetőanyag, illetve ez egy Method Mix, ami tele van magokkal, illetve még boilit és pelletet gyurmáztunk bele, mégpedig a felhősítés véget. Amire oda kell még figyelni, hogy mindenképpen kocka alakúra formáljuk, ne gömb alakúra, ugyanis a plató tetején ugye legurul. Így mivel kocka formájú, így nem.
Ahogy haladunk befele, ti is jól láthatjátok, hogy a 8,5-9 méteres vízmélység van most alattunk. Ahol a bolyája van letéve Ákosnak, ott 3 méteres vízmélység lesz. Ezért használjuk a radart, hogy megtaláljuk a törésnek a tetejét. A pontok a halakat jelölik, ez egy nagyobb csapat látható. A kisebbek természetesen értelemszerűen a kis halakat, a nagyobbak a nagyobb halakat mutatják, és az alját mutatja, lehet látni az alja, hogy teljesen tiszta, szinte nincsenek hínárok, nincsenek akadók, de az emelkedés meg a töréseket az jól látható módon mutatja. Már csak 5,5 méter a vízmélység. 4,5 méter, 4,2. Hát csak néhány méterre vagyunk a bójától. Lehet látni, hogy milyen hirtelen emelkedik. 3,5 méter. (2,9) 2,8. De a radar segít abban, hogy megtaláljuk a plató tetejét. Elhagytuk a 3 méteres vízmélységet, most a 4,2 méter körül vagyunk. Elmondod nekünk, hogy mi az oka, hogy nem a legsekélyebb részt választottad? Mindenképp a platónak az oldalára szoktunk horgászni, mivel itt jön fel a hal, illetve itt hagyja el a platót, ugye, és a plató tetején csak egyszer találkozna a horgunkkal. Ákosnak erős kapása volt. Úgy érezzük, hogy jó fajta. Bízzunk benne, hogy sikerül is valamit mutatnunk. Az előbb láthattuk egy pillanatra, egy biztos 10 kg fölötti amúrról beszélünk, tehát amúr. Mindjárt is megpillanthatjátok az átlátszó vízben. Gyönyörű szép jószág, gyönyörű. Azt nézzétek! Fú, de gyönyörű. Ákos, szerinted már megmeríthetjük, vagy kifáradt megfelelően? Hát rendesen elmondom. Jó fajta. Gyönyörű szép sárga amúr, ez szerintem legalább egy 15 kg körüli van. Hát Ákos, nagyon ügyes vagy, gratulálok. Ilyenben nem mindennapi élménybe lehet a nézőknek része. Gyönyörű. Szóhoz se tudok jutni. Ügyes vagy. Szinte hihetetlen, de amíg itt voltunk a forgatás alatt, igaz már majdnem sötétedésre, sikerült Ákosnak partra kényszeríteni egy 15 kg 36 dekás amúrt, amit most ti magatok is láthattok. Nem is húzom tovább az időt, nem szaporítom a szót, lássuk a képeket. Hát ez öröm, hogy ilyen alatt fogunk.
Megtörtént a fotózás, most visszaengedjük a halat, ugye, mint ahogy mondtam, 15 kg 36 dekás, hát Ákos hozza is. Kicsit meg van kábulva, de óvatosan visszaengedjük, arra figyelve, hogy akkor engedjük csak, amikor már visszatért a kábulatából, észhez tért és elúszik. Na. Ez az. Ja, akkor engedjük el, amikor már önmagától elúszik. Gratulálok Ákos ez a gyönyörű szép fogáshoz. Ti pedig tartsatok velem legközelebb is, és Ákoséknak és nektek is legalább ilyen eredményes fogásokat kívánok még. Sziasztok!